Here's the problem with your broadcast. Lowering your broadcast quality. Zsír. Azt szeressük. Nagyon jó. Snap. Puszi a hasakra. Csö. Forza Horizon 2. Vagy... de jó Bentley van. Nagyon jó. Ja, na. Szóval ki kell lépni. Pedig olyan zenék mennek. A Twitch letiltja, meg a YouTube is. Nem fair. Nagyon nem fair. Porsche Expansion 2000. Huff. Nem kell kaszi. Nem kell kaszi. Mit akartam? Hogy a Home-nál volt? Ja, de rossz. Audio, wow. És akkor rádiót le. Sajna. Elég kurva zenék mentek. És nem annázunk, hanem szólunk. Ja. De jó. Ilyen kis fasz a Bentley van. Ilyen gyönyörű sárga. Tök jó. Ott egy fa. Ezt nem látta senki. Még én sem akarom látni. Meg sem merem nézni a kocsi elejét. Milyen jó hangja van. Egy kicsit túl, úgy, nagyon jó. Miért a Bentley-vel megyek amúgy? Miért vettem Bentley-t? Mindegy. Ilyen kérdések. Mintha erre már mentem volna. Mindegy. Basszátjuk neki. Az úgy nem lesz vicces. Na jó. Oké. Mindegy, ezt így kiadjuk. De... át a mindenen! A két fa között. Hát egy király. De nem akarok tovább menni. Ezzel a Bentley-vel lesz gondom. Én úgy érzem. Viszont jó hangja van. Viszont... ennyi. Kész. Vége. Gyerünk Bentley. Jó? Ne. Ez az, pörgessz itt az anyádat is. Hoppá, ide kell jönni. Tényleg már olyan izét választottam ki. Mi a tökömet? Total Champion-t, ja. Championship-et. Hogy? Nem tudom. Jó, megbeszéltük. Horizon GT. Ja igen, ezt választottam ki. És akkor ez a gyönyörű szép Bentley Continental GT Verdával. Mert ez nagyon jó. Igen, is már emlékszem, kiléptem valamiért, mert viszketett a seggem, hogy ilyesmi. Kellett vakarni. Na, mindegy. Csapató tovább. Mit csinál? Hülye vagy? De jó fékje van ennek a Bentley-nek. Belassultam, mint a kurva banya.
Aha. Ez nem nagyon az a autó, ami kicsúszik. Mármint a seggel. Mondjuk várható volt. Már 4 kerekes Bentley Continental GT. Szoktunk menjetek már innen. Vágjuk az utat. Ups. Most tudom, hol vagyok. Hopp, egy kerítés, nem fizettem ki. Da. Rostrubán, ez az. Milyen jól lelassít. Más autóval simán kicsúsztam volna 3-szor. Bentley meg fogja magát és esik az eső. Mármint nem a Bentley miatt, de ja. Ez az, essél, szakadj. Hát ez persze, gyere belém a hülye Ferrari-től, te pöcs. Mindjárt agyonverlek. Menj már innen a szakadt Ferrari szaroddal. Te. Olasz fasz. Na, ups, nem muszáj volt. És itt le lehet szaladni. Ez az, igen. Hogy esik az eső? Tök durva. Menj ne. De durva. Ups. Majdnem. Az viszont telibe. Jó. Teljesen másra. Anyád már. Fasza. Ez tök jó. Le kéne menni, nem? Ez nem volt itt. Ja, lefele. Anyádba. Ba. Pedig már nyomtam a féket, amikor mutatta. Menj már! Nézd meg, nekem jön. Normálisan megyek egyenesen. A kölcsögép nem bír magával, és adni akar magának egy csicskalángost, pofont, egy bitmaflást. Ennyi. Többet nem tudok, bocs. Ennyi telik tőlem. Sose több. Sose kevesebb. De mindig több, mint... Ja, hoppá, ezt nem kellett volna kérni. Menj már innen azzal szarra, te sakra. Hello! Ops, ott volt egy kis akadás, vagy én, I don't know. Vagy én, I don't know. Ez az. Tökre olyan érzés, hogy így megakad a sebesség fékezésnek. Nézd, így. Mondjuk ez így szar. Mint egy kicsit laggolna a hang. Nem. Keresztül kasul. Minden úgy jó faszul. Fassz. Esik az eső. Vigyázzatok magatokra! Uramisten! Jaj, inkább nekem kéne magamra. Az szép volt. Azt nem kikerültem. Ups. Nézzétek el nekem. Este 11 van sok minden nézé. Na, az mi? 11 késő. Szűrjetek le. Szűrjetek le, amit ez az, beértünk. Öcsém. Semmit nem csináltunk. Tök jó. Mi lenne, ha nem ugatnál annyit? Szó. Azon közel. Usgyi. Ups, szép volt. Meg kéne tanulni vezetni. Oh yeah. Kaptam ilyen spinnizét. Ez az! Egy Corvettet, vagy valamit. Egy Subaru-t. 4000. Most tényleg? Még egyszer.
Ez a baby, apuci érzi, hogy ez jó lesz. Apuci érzi, hogy ez jó lesz. Na jó, 15 000 se szar. Hopp. Az ő jött belém, bazd meg. Hozzávitt a betétlapot a kurva anyád. Ezek simán belém jönnek. De jó ég. Csak már semmi baj az autónak. Szép volt. Szép volt, mondhatom. Isten. Ez az. Fényes nappal süt a nap. Csápolnak oldalt az emberek. Aston Martinik ellen. Nagyon jó. Kicsit úgy érzem, hogy az Aston Martininek egy kicsit... Aston Martin. Anyád nem tudok beszélni. Egy kicsit több esélye van. Meg ennek a Jaguar F-Type. X. Nem, F-Type. Miért F-Type X-et mondtam? Kicsit később. Ez az. Ott annak van szárnya, persze. Oda. Ott a szárny. Ott. Fogd meg, törd le. Kapd el, dugd meg, fogd meg. Menj már innen. Te, hülye BMW-s, te. Öcsém. Na. Sst. Ez az. Ops, ezt benéztem megint. Kocsi! Ez az. Nyomasd a Bentley-nek. Nyomasd. Szia! Elmentem el, szia! Nem ciki, szia! Kivittem a táblát, nem? Tábla? Póznak. Jó. Semmi baj. Melyik körös? 4? 3. Jó. Most semmit nem találok el, bazd. Ups. Fake. Ez az. Kiásós nyásba, igen. Csak a pikot születelni, vagy mi. És BOOM! És így lett a csak. Oh yeah. Ez az. Zsán. Ne unatkozzatok, gyerekek, majd énekelek. Ha! Bocsika, vagy belássatok a izébe. Mike. Nem. Öcsém. Remélem a következőben azért be tudom majd venni ezt a kanyart. Mert nem szarba vagyok. Nye. Ez az. Kicsit levágunk ott is, ott is. Nagyon jó. Profi is lehetnék, ha nem ilyen játszanék. Nem mindegy. Úgy. Nagyon lelassítottam mellé. Mindig kellett volna csúszni, kaparni, mint a kurva. BMW-sek úgyis el vannak számolva maguktól. Yeah. Ez az, kaparj! Gyertek kerj, hát! Hol a cél? Nem itt. Ups. Wow. Köszi. Köszi. Nice work, mate. Ha! Srácok. Baszottul álmos vagyok. Úgyhogy most ez egy ilyen rövid összeszenet volt. Köszönöm szépen a figyelmet. Nézzétek majd meg a YouTube csatornámat is. Iratkozzatok fel Twitchre. Szeressétek a testem. Sziasztok! Pinky voltam. Of course, sziasztok!